Sziasztok gyerekek, a YouTube időnként felajánl egy-egy videót, hogy hát ha az érdeklődési körünkbe tartozik, és így találtam rá a Menj a Földön című YouTube csatornára, amit egy fiatal 20 éves lány vezet, főiskolás lehet, vagy ilyesmi. És hát a hitvallását mondja el, a napi megtapasztalásait, megéléseit, ahogy ő mondja, ilyen gyülekezeti szlenggel, hogy tanúbizonyságok, bizonyságtételek. Aztán hát már az elején hozzáteszi, hogy na itt most megbotránkozás várható, tehát látszik, hogy kilóg a sorból, eleve nagy bátorság kell egy fiatal lánytól, hogy így kiálljon a országvilág elé, és vállalja a hitét és a meggyőződését. Az első filmje, amit láttam, az, hogy Jézussal együtt, vagy Jézussal kettesben, talán unalmas, és hát ebben látszott az a lelkesedés és a tűz a szemében, amit egy Istentől megérintett ember szemében lehet látni, és elmondta a hitvallását, ami megfelel egy a kereszténység összes kritériumának, hogy van az Atya, Jézus az ő egyszülött fia, aki eljött értünk megváltani minket, és hogy a bűnből kiszabadítson. Aztán hát annyiban megy túl a szokásos gyülekezeti hitvallás keretein, hogy ő a Jóistennel való egységet is mondja és hirdeti, tehát azt, hogy Jézust követve és Jézussal válvetve eljuthatunk az Atyával való egységig. Csodálatos, és nagyon tisztelem őt, és minden elismerésem ezért, hogy ő ide eljutott, és hogy ezt hirdeti. Van egy videója, aminek az a címe, hogy Végidők Antikrisztus elragadtatás kidobva, vagy valami ilyesmi a címe. Tehát amiben a végidőkről beszél, és azzal kezdi, hogy ezt az egész témát, a kereszténységnek ezt a megszállott paranoiát ő kidobja egyszerűen a tudatából, mert lehet, hogy írt valamit a Biblia, ezt, azt, az lehet, hogy abból már valami be is vált, lehet, hogy valami be is fog, de az is az élet része, de hát a keresztények azok, akik elsőként fölülnek a félelem vonatára, és hogy az aztán hogy személyes megtapasztalásokat föltesznek, pedig az lehet, hogy azok jó részben nem is igazak, vagy talán mind nem is igazak, és a többi, és a többi. Látszik nagyon erősen a félelemtől való félelem, ami már egy abszurd dolog, hogy az ember fél valamitől, de elnyomja a félelmét, és akkor ugyanott marad, ahol a part szakad, mert ha a félelemtől félünk, akkor félelem van bennük. Tehát nagyon dehonestálóan nyilatkozik a félelemről, és ő már paranoiának mondja, amivel az emberiség ma hát a végidők témáját fogadja. És igaza van, mert nem kell félni. A félelem az a szeretetnek az ellentéte, ezt János első levelében csodálatosan leírja, akiben van még félelem, az nem lett teljes a szeretetben. Minél több a félelem bennünk, annál kevesebb a szeretet. A szeretet és a félelem egymás antagonisztikus ellentétei. Ugyanakkor, ha ezt az egész végidős dolgot paranoiának és kidobandónak nevezzük, akkor bizony kiöntjük a fürdővízzel a gyereket is. Ugyanis a, aki járt már oktatási intézménybe, az tudja, hogy minden
tanítási időszak végén vizsga van. És a világ végének a helyes fordítása nem a világ vége, hanem a világ korszak vége. Tehát most nem a világnak lesz vége, hanem egy világkorszaknak lesz vége, amelyik természetesen vizsgával járul. A vizsgán mindig fokozott az igénybevétel, ezért kell rá jó esetben már 2-3 héttel gőzerővel tanulni, meg még az egész évben is, és még a végén még ugye rátanulni, hogy az ember sikeresen tudja venni a vizsgát. Tehát ezt a világvégi vizsgát, ezt a hatalmas nagy próbatételt, ami ránk vár, ezt azért nem lehet azzal elintézni, hogy hát ez is az élet része, majd lesz valahogy. Csodálatos és tiszteletre méltó az ő gondolkodása, és megegyezik az én gondolkodásommal abban, amikor azt mondja, hogy egyszer mindnyájan együtt fogunk ülni Isten asztalánál. Így van, én is ezt mondom, csak én úgy szoktam mondani, hogy a Jóisten kebelén mindnyájan egyek leszünk. De azért addig még egynek s másnak meg kell történnie, és ennek a világkorszaknak a végén lesz egy hatalmas nagy vizsga. Tehát sok kárt tesznek az emberek lelkében azok, akik riogatják őket, és ilyen páni félelmet keltenek az emberekben, és megjelennek videók, ahol lángnyelvek vannak, meg tényleg a félelemre és az ezzel kapcsolatos kattintásokra játszanak rá. Ugyanakkor van egy nagyon jó népi mondás: jobb félni, mint megijedni. Tehát ha egy kicsit félünk, ha egy kicsit tartunk tőle, hogy hoppá, hát azért itt erre össze kell szedni magunkat, akkor olyanok lehetünk, mint a bölcs szűzek, akik olajat töltettek a lámpásukba, akik ugye azt mondták, hogy hú, jön a sötétség, gyorsan töltsünk olajat a lámpásunkba biztonság kedvéért. És a balga szűzek azok, akik azt mondják, hogy jó, hát nem kell nekünk lámpás, mit törődünk, mi vele kidobjuk ezt az egészet az ablakon. Tehát ne féljünk, ne rettegjünk a világkorszak végétől, de készüljünk föl rá, mert jobb félni, mint megijedni. Sziasztok, gyerekek!